estét kívánok! Szellő István vagyok, és ez a Gorzium 12. éves összefoglalója. Jó estét kívánok! Erős Antónia vagyok. Első hírünként az évben új diákkal gazdagodott az osztály. Ő pedig nem más, mint Anett, az új srác. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely. Jó reggelt kívánok, sziasztok! Halli! Új srác! Milyen új srác? Hát hol van? Szia, Anett vagyok. Következő hírünkben egy természetfilm bemutatóját fogják látni. Ez a természetfilm arról szól, amikor az alfahím nem figyel az alatvalóira. Na, akkor most azt kérném, hogy mindenki írja fel a következő 5 évre vonatkozó terveit. Írjátok le, hogy mit szeretnétek 5 év múlva csinálni, milyen végzettségetek legyen addigra, lesz-e már családotok. Jó, lehet, hogy talanaplót. Várjatok, mindjárt jövök. Következő hírünkben osztályunk malac tenyészének fantasztikus története jön. Mário hihetetlen kalandjai. Isten! Szombat! Faragunk egy jó ilyet. Aztán... Pika, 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 Pikachu, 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 pika, pika, pi, lakatos Estebanet. Halló! Nagyon erős a szellő, István, nagyon erős, Antónia, hello, sziasztok, hallak titeket rendesen, na. Éppen lakatos Estebanet vagyok, jelentkezem a 12. A-osztályból, nagyon elfolyult a helyzet, Elnézést kérünk a kellemetlenségekért, de technikai okok miatt operatőrünk megszűnt, de már folytatjuk is adásunkat. Következő hírünkben az állatkertben született kis panda Most kaptuk a hírt, hogy hazánkban újra elterjedt a madárinfluenza és valami nagyon borzasztóan, hihetetlenül súlyos verziója. Következő hírünkben az előbb említett madárinfluenza után, mint megkaptuk a következő szörnyű hírt, a kergemarhakór is elkapta hazánkat. Ez főleg idősebbek körébe terjedt el, és hát a tünetei föl alá rohangálás, és egyszerűen nem tudnak megülni a fenekükön. Oktatásoknak milyen formái vannak? Első István, mit csinálsz? Igen. Milyen állami adót kellene kifizetni? Hogy nevezzük ezt? Már megint nem tanultatok. Portális adó, hogy nevezik másképp? Hány dénárt kellett érte fizetni? Hogyan változott? Következő nagy királyok kik voltak? Anzsú, nagyon jó. Ne vigyorog. Nézd a térképet. Térkép, mindig mondom, hogy a térkép. A tanár úr, üljön már le, hát már rosszul vagyunk. Anzsú királyoknál tartottunk, hogy akkor 18 dénárra változik, és Mátyás mennyire emeli fel? Ki tudja? 20 dénár? Nagyon jó, 20 dénár! És akkor utána jobbágyi szolgáltatások közül vannak még az úgynevezett robot. Kinek fizeti a robotot?
Ki tudja? Földes úr. Földes úrnak, nagyon jó, fizeti vagy? Csinálja. Mit csinál? Ingyen munkát. Ingyen munkát, mennyit egy héten? Egy teljes napot. Nem. 2 teljes napot. Kicsit menjünk feljebb. 3 teljes napot. Hát ha ti is 3 napot dolgoznátok, akkor kitűnők lennétek. De mivel, hogy nem, ezért fogsz megbukni. Közérdekű közlemény. A 12. A-osztály tanulói elfáradtak a ilyen nagyon borzalmasan nehéz, kemény munkában, ezért friss, új és üde diákok jelentkezését várjuk újabb, kemény és borzasztóan nehéz munkára. Barbra Streisand. Ez volt késő esti híradónk. Antónia, te mit szólsz a mai hírekhez? Hú István, én teljesen izgalomba jöttem ettől a rengeteg félelmetes hírtől. Szép estét! Az osztályhír? Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일